A mai napon el szeretném mondani, Dnešný deň by som sa chcela s vami pozdieľať. tegnap voltunk Szabinaóba, Včera sme boli v Sabinove és hálát adok az Úrnak érte, a ďakujem Bohu za to, hogy én ott že som lehettem, tam mohla byť és dicsérhettem őtet ott. a že som mohla chváliť Boha na tom mieste. És köszönöm a testvéremnek, a Jármilának, a pásztorkának, Ďakujem sestre Jarmile za to, hogy elvitt tégem. že ma zobrala so sebou. Az Úr áldja meg őtet és a családját. Nech Pán mocne ju požehná aj celú jej rodinu. De tegnap olyan gyönyörű történt velem, A včera sa niečo úžasného stalo so mnou, hogy igazából, hogy él Isten. že skutočne Boh je živý. Halleluja. Tegnap ott álltam és imádkoztam, Včera som tam stála a modlila sa. hogy Uram, Pane, hogy engem elhoztál ide, mňa si priviedol na toto miesto, de én kérlek tégedet, ale ja ťa prosím, hogy áld meg a családomot, požehnaj moju rodinu, az én testvérnőimet, aj moje sestry, aj bratov, és Helmet, Tárkánt és Bálaszot is, Kráľovský chlmec, Trakány, aj Pavlovce, hogy lássák meg aztat, aby videli, hogy él az Isten. že Boh je živý, že si živý És itt is van mellettünk. a že tu je blízko nás. És akkor látom egy nagy fényt, A vtedy som uvidela takú takú žiaru, svetlo. elvitt tégem oda maga Isten. Boh si ma vzal na chvíľku so sebou. És ott álltam közepen, A stála som uprostred és egyszerűből egy szép fehér mennyasszonyi ruhát adott rám. a zrazu som videla, ako dala na mňa oblečenie nevesty. Ako ma odel tým oblečením, ktorú má És nevesta. olyan hosszú ruhám volt, olyan szép, hosszú, A také krásne oblečenie, dlhé som mala na sebe. és én éreztem, hogy maga Isten van mellettem. Cítila som, že živý Boh je so mnou, je pri mne. És álltam, A stála som és mondtam, a hovorila som: Haleluja, sláva Bohu, sláva Bohu. Haleluja. és vitt tégemet, A bral si ma so sebou. és mentünk vele. A išli sme s ním. És én ezért akartam a mai nap elmondani, A preto som sa s vami chcela tento deň o tom pozdieľať, hogy él az Úr. že Pán je živý, On žije. És minden embert nagyon szeret. A každého človeka veľmi miluje, volá k sebe. És akarja, hogy minden ember megtérjen hozzá. A chce, aby každý človek bol spasený, zachránený. Lássák meg azt, ami az Istenben van. Aby videli jeho čisté srdce, to, čo má Boh v sebe. Minden embernek akarja, hogy jó legyen. Chce Boh každého požehnať, zachrániť, spasiť. Mert Isten nagyon jó. És Bo- vár titeket. Boh je dobrý, odeláčo. És buzítani szeretnélek titeket, testvérnők. Chcela by som vás, bratia a sestry, povzbudiť, Ahogy a pásztor is mondta, hogy álljunk fel abból a székből. ako aj brat hovoril, pastor, že postavme sa z tých stoličiek. Adjunk hálát azért, hogy Isten van felettünk, Chválme Boha za to, že Boh je s nami, je nad nami. hogy velünk van kimenetelünkbe és bejövetelünkbe. Že je s nami aj pri príchode, aj pri odchode. De máma az Isten a szívemre adta, Ale dneska Boh položil na moje srdce, hogy adjunk hálát pásztorunkért és aby Jármiláért sme is. ďakovali Bohu a vzdali vďaku Bohu aj za brata Mareka a Jarmilu, za pastora. Mert Isten ő általuk sok embert megtérésre hív. Lebo Boh si ich mocne používa a volá k pokáňu, zachraňuje Pán És, skrze nich. és nekik is kell segítség. A aj oni potrebujú pomoc. Hogy arról a székről mink felálljunk, és ők üljenek le. Aby sme sa postavili z tých stoličiek a aby sa aj oni mohli sadnúť, odpočinúť. Hogy tudjunk nekik segíteni, Aby testvérek. sme im pomáhali, podporovali. Ahogy csak tudjunk, úgy segítsünk őket. Každý ako môže, aby sme pomáhali. Mindegy, hogy, mert az is szolgálat. Jedno ako, ale pomáhajme, slúžme. Mert tanítvány tanító nélkül nincs. Lebo učeník
bez učiteľa nie je. És ezért én hálás vagyok mind a kettőjükért, A preto ďakujem Pánovi za ich oboch, aj za Jarmilu a za Mareka, mert ő általa lebo skrze nich állok itt a mai nap, tu stojím tento deň és tudok beszélni Istenről, a môžem sa s vami zdieľať o Bohu, hogy Isten nagyon jó, és minden embert szeret, és élő Istenünk van. že Boh je dobrý, živý, veľmi nás miluje. On je živý. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Az Úr áldjon meg benneteket. Ďakujem za vašu pozornosť. Nech vás Pán mocne požehná.